Még nem hevertem ki, gyakorlatilag csak próbálok túl lenni rajta. Amíg nem áll újra össze az autó, és nem érzem azt, hogy az eredeti állapotot sikerült reprodukálni, addig nem vagyok túlságosan feldobódva. Egyelőre ott tartunk, hogy szétszettük az autót darabokra, az utolsó csavarig. Elkezdtük felújítani az összes alkatrészét, ami megmaradt és sértetlen volt, mert azért mindegyikben van már bőven kilométer, mindent elpucolunk, lefestünk, feliratozunk, lerevíziózunk, tehát hogy szinte azt mondom, hogy új állapotúra hozunk vissza mindent. De sajnos a legfontosabb dolog, amit 3 hete várunk, vagy már majdnem 4 hete, az árajánlat, Franciaországból az árajánlat még a mai napig nem érkezett meg. Most hülyeség a karácsonyhoz kötni ezeket a dolgokat, de szerettem volna inkább azt mondom, hogy úgy zárni az évet, hogy tudom, hogy valóban mekkora kárt tettem, és hogy tudjak rá készülni, hogy milyen anyagi investíció kell ahhoz, hogy ez az autó valóban rajtkész legyen legkésőbb az év közepére, jövő év közepére. Igazából csak satszolni tudunk, mert tételeket nem tudunk, tehát mivel semminek nincsen ára, ugye ez nincs kiskereskedelmi forgalomba, ezért nincs árlista, tehát még megsatszolni se tudom pontosan, hogy mekkora a kárnagyságrendje, hiszen olyan számokat írnak minden alkatrész mellé, amit akarnak, vagy hogy mennyi az ő könyvelésükben van, vagy bekerülési áruk, vagy áruk. Fogalmam sincsen, hogy milyen számok fognak születni. Szemmel láthatólag most, amikor már tényleg minden szét van szedve, és külön válogatva, és cikkszám szerint kilistázva, hogy mire van szükségünk, azért ez egy jó hosszú Excel tábla, kb. 40 tételből áll. Ami szerintem a legnagyobb baj, az mindenképpen az első lökhárító, a hátsó szár. Ezek gondolom, hogy nagyon komoly tételek, valamint a motortérben lett egy elég komoly pusztítás. Ahogy a bal elejére ráestünk, ott volt a levegőszűrőház, a turbónak a csövei, a magas nyomású benzinpumpának egy része, akkor a pillangó szelepotméter, tehát vannak olyan dolgok, amik szerintem nagy értékek, és hát gondolom nehezen reprodukálhatóak, vagy nem hiszem, hogy túl sok lenne belőle raktáron. Szerintem ezek fogják adni a nagy számokat. Valamint ugye hát kívülről lehetett látni, hogy minden megsemmisült, tehát az összes karbon alkatrész, és hát a karbonnak az ára, főleg a gyári dolgok, tehát a Citroen Racing által legyártatott karbonoknak az árai azok borzalmasan drágák. Úgyhogy én szerintem nagy a baj, de hát bízom benne, hogy azért ismét megsegít valamennyire a sors. Ugye a hozzájutás sem egyszerű egy ilyen autóhoz, a megjavítása még nagyobb feladat, de azt gondolom, hogy azért meg szoktam ugrálni ezeket a feladatokat. Bízom benne, hogy tényleg egy kicsit a szerencse velem lesz, és bízom benne, hogy nem sokára az autó szebb lesz, mint volt. Rengetegen írtak, rengetegen próbáltak segíteni. Ennek még nincsen vége, tehát gyakorlatilag rengeteg felajánlást kaptam, akár az alkatrészek legyártására, akár az autónak például a homokszórására, a megpucolására, a fényezésére. Tehát mindenféle szakmai segítség rendelkezésre áll, ki különböző mértékben természetesen a saját potenciáljához képest, de nem is ez a lényeg, hanem az, hogy tényleg úgy gondolom, hogy rengeteg pozitív energia jön vissza. És hát remélem, hogy az összességében segíteni fog abban, hogy ezt tudjuk folytatni, mert ugye természetesen szeretném ezt folytatni változatlan felállásban, sőt azt gondolom, hogy vannak új ötletek, hogy mit kellene még módosítani, vagy mit lehetne még jobban csinálni, és mindenképpen ez egy nagyon jó érzés. Nagyon jó érzés volt, hogy ennyien voltak a teszteken, nagyon jó érzés volt, hogy ennyien jöttek be a szervizparkba, hogy ennyien szurkoltak a versenyen, vagy versenyeken. Ezért érdemes csinálni, és én így szeretném folytatni, hogyha tudom folytatni. Nagyon-nagyon boldog karácsonyt kívánok mindenkinek, és tényleg még egyszer köszönöm mindenkinek a szurkolást, azt, hogy így állnak hozzánk. És hát ígérni annyit tudok így előzetesen annak ellenére, hogy nem ismerem még a javításnak a végső költségét és a kimenetelét, hogy megpróbálunk minél előbb újra találkozni a szurkolókkal, megpróbálok minél előbb mindent visszaállítani az eredeti állapotában, vagy még szebbre, és szeretnék most
most már nagyon-nagyon gyorsan Cereden lenni és megcsinálni az első aszfalttesztünket, ahova ugyanúgy mindenkit szeretettel fogunk várni. De most a legfontosabb az, hogy mindenki pihenjen, vigyázzon magára, próbálja elkerülni a Covidot, és hát ünnepeljen a családjával, azokkal, akiket szeret, és figyeljen a barátaira, a szeretteire, és vigyázzon magára.